Sziasztok, üdv újra a csatornám! Az előző részben bejártuk Epcot World Showcase részét, körbenéztük a nemzetek pavilonjaiba, és még a Mission Space küldetésre is beneveztünk. Most pedig folytatjuk az utunkat a park másik felében. Ha nem akartok lemaradni a további kalandokról, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Csapjunk is bele! A háttérből kitaláljátok, hogy mi a következő attrakció? Igen, a nagy glóbuszba megyünk most be. Ez a Spaceship Earth, amely a múltat, a jelent és a jövőt mutatja be. Ez egy Paternoster-szerű Dark Ride, a kiskocsik folyamatosan mozognak és forognak, mindig az adott jelenet felé fordulva. Ahogy haladunk felfelé a hatalmas gömb belsejében, végigutazunk az emberiség történetén, a barlangrajzoktól a modern technológiáig. Mivel bent sötét van, csak egy rövid vágott részletet mutatok majd belőle, de higgyétek el, élőben sokkal látványosabb. A ride végén pedig jön egy kis meglepetés videó, amit ezúttal nem én készítettem. Remain seated at all times. During your slow-moving journey, your time machine will slowly rotate faster and will stop momentarily. In preparation for your return to Earth, your time machine is now rotating backward. Please remain seated. A ride végén fantasztikus ez a személyre szabott meglepetés videó, miközben a kocsi hátramenetben meredeken ereszkedik lefelé a gömbben. A kijáratnál egy interaktív zóna, a Project Tomorrow vár, ahol minden utas felbukkan a hatalmas világtérképen is, megmutatva honnan érkeztek a látogatók. Emellett persze minden korosztály talál magának valami izgalmasat, valami futurisztikus játékot, szimulátort vagy ismeretterjesztő érdekességet, amelyek a jövő világát hozzák közelebb.
Most pedig sétáljunk át a park egy másik részére, ahol egy világ körüli repülésben lesz részünk. Repüljünk egy kicsit a kínai nagyfal fölött, a Szaharán át, a Taj Mahal felett, egészen az Eiffel toronyig. A következő attrakció a Soarin lesz, ahol egy ilyen érdekes, függő, libegő szerkezettel felhúznak minket egy nagy félgömb alakú vászonhoz, ahol keresztül repülhetünk az egész világon, és minden egyes állomásnak az illatát is érezhetjük, mind a szavannának, mind a tengereknek, mind az őserdőknek. Itt a Soarinnál nem fogunk videót készíteni, mert az élmény nem a látvány adja elsősorban, hanem az illatok, illetve a szerkezet, ahogy mozog a látványnak megfelelően. A mai napon úgy néz ki, hogy átoktul Epcoton nem találtunk olyan népszerű attrakciót, ami ne lenne legalább ideiglenesen bezárva a nap folyamán, valami technikai malőr miatt, úgyhogy most egy kicsit elmegyünk vásárolni. Ez a Creation Shop Epcot legnagyobb boltja, mely a park központi részén található. A Disney rajongók paradicsoma, szerintem a legjobb merchbolt egész Disney Worldben. De ne időzzünk itt sokat, mert még sok a látnivaló a parkban. Epcotnak van egy olyan arca is, ahol a természetet hozza közelebb. Ebbe a pavilonba a vízi élővilágot láthatjuk. Viszont itt most nem megyünk körbe, hanem csak a Nemo attrakciót fogjuk megnézni. Ez egy ilyen lassan mozgó, elsősorban kisgyerekeknek való ride. Azért választottuk, mert itt most a sok sétálás után egy picit fogunk tudni majd pihenni. Most elmegyünk, megmutatom nektek Figmentet, a kis rózsaszín sárkány karaktert, amit szerintem Magyarországon annyira nem ismertek, mert először itt Epcotban lett karakter, és utána készült belőle csak tévés verzió. A Journey into Imagination with Figment egy vidám és színes utazás dr. Nigel Channing laborjában, ahol az emberi érzékeket kutatják. A ride minden állomása egy-egy érzékről szól, a hangoktól a szagokon át egészen a látásig. Az út során azonban mindig felbukkan Figment, aki mindent a feje tetejére állít, és bebizonyítja, hogy a képzelet határtalan. This is the one I discovered. It's the figment of imagination. Yeah, I know all about the senses. There's sight, sound, smell, touch, and taste.
Így benne a késő délutánban már picit fáradunk, úgyhogy visszajöttünk abba az épületbe, ahol a Soarin repülés volt, és most egy kis hajókázás fog jönni. A manera de recordatorio, no tomar fotos con flash y luz de video antes de llegar. Ez a ride a természet és az ember kapcsolatát mutatja be a földművelés múltjától egészen a jövő innovatív megoldásaiig. A hajó mindjárt áthalad Epcot saját üvegházain, ahol igazi növények és termesztési technológiák kísérletei láthatók. Fun fact, az itt termesztett friss alapanyagokat a park éttermeiben is felhasználják. Welcome to our living laboratory, where scientists from Epcot and the U.S. Department of Agriculture are exploring innovative ways to produce bountiful harvests now and into the future. Itt Epcotban a 3 legnépszerűbb játék az a Ratatouille, a Frozen és a Galaxis őrzői. Nem ebben a sorrendben, hanem pont a fordított sorrendben, ahogy mondtam. Ide értünk a Galaxis őrzői Guardians of the Galaxy Cosmic Rewind nevezetű attrakcióhoz. Nem is lehet csak úgy beállni a sorba, hanem applikációban előre jegyet kell foglalni, vagy helyet kell foglalni. Ez nem kerül plusz pénzbe, reggel 7 órakor és délután 1 órakor nyílnak meg új időpontok, és általában tapasztalataink szerint kb. 2 másodperce van az embernek ilyenkor időpontot foglalni. Mi a délután 1 órás slotba foglaltunk 17:45-re. Az applikációban lehet ezt megtenni, és az applikáció jelez is, amikor sorba kell állni. Így is hosszú a sor, de megéri kivárni. A prisó látványosságok már önmagukban is lenyűgözőek, és tele van Marvel humorral. Izgulsz? Ja, ez a kedvencem. A similar goal in mind, with his early concepts for the experimental prototype Community of Tomorrow. We are gratified that he and you appreciate the value of good design and better living. Shifting to periods of total darkness. During the light cycle, our triple suns appear close together in the sky, creating spectacular sunsets and sunrises. The light casts beautiful shadows across the city, something Xandar is famous for.
Ez az utazás nem csak egy hullámvasút lesz, egy űrkaland, ami szó szerint visszaforgatja az időt. A sztori teljesen illeszkedik a Marvel filmek világába. De nem szeretnék minden point lelőni, itt csak részleteket mutatok a pre-showból. Please step forward into the welcome center, making room for everyone. Thank you. What you're seeing before is the cosmic generator. And in just a few moments, you'll be activating it, so you can experience for yourself what's happening. I'm not sure. Our power's out. This is pilot economy. This is not a chance. A hullámvasút maga elképesztően futurisztikus, mintha egy Marvel filmbe csöppentünk volna. Viszont a sötét űrben fogunk utazni, így nektek, főleg a YouTube tömörítése mellett csak derengeni fog, hogy merre járunk. Mivel mi már ismerjük a ride-ot, ezúttal külön kértük, hogy az utolsó előtti sorba ülhessünk. Hogy miért pont oda? Nos, azt mindjárt meglátjátok. We'll be right behind you. Nothing to worry about. Unless we got south of some usually large men. We likely do. Do you see how they dress? It's just a figure of speech, Giles. A Disney ride-okhoz képest ez egy elég intenzív hullámvasút. We have treasures from around the galaxy here. Any questions? Ease us. A ride végén természetesen egy hatalmas merch shop vár ránk, ahol minden kacat is kapható. Viszont ezt nem találjátok ki, hogy micsoda. Zandari műanyagpénz, ráadásul akciósan.
Szóval mondhatni nem csak emléket, hanem befektetést is vihetünk haza. Természetesen kitűző cserére is van lehetőség, mint minden Disney World boltban. Disney Worldben az Epcot beli kalandom véget ért mára. Remélem tetszett a videó. Sziasztok!